Szeretettel köszöntjük a Budapest Európa Televízió kedves nézőit. Újra jelentkezünk az Ébredés című műsorunkkal. A mai műsorunknak talán az egyik témája az út, az életút, vándorlás a hosszú úton, ahogy a notában van, az énekben. Egy zarándoklat ezen a földön, a mi földi életünk, és ehhez megfelelő riportalant kerestem. Nem volt nehéz, mert a közelemben volt egy nagyon kedves ismerősöm, akinek az életútja is érdekes, és részt is vett egy ilyen valódi fizikai zarándoklaton. A mai műsorunk vendége Dabasról érkezett, és Miának hívják, hivatalos nevén Új Marian. Köszöntelek, Mia! Köszönöm szépen a meghívást, Miklós! És köszöntöm a nézőket is. És mi is köszönjük, hogy eljöttél, elfáradtál a messzi Dabasról. Hát tulajdonképpen azt szeretnénk, hogy beszélnél magadról. Hiszen nagyon kalandos, szép életútad volt eddig is már. Úgy gondolom, hogy a jövő is tartogat még számodra csodás meglepetéseket és szép dolgokat. De talán átadnám a szót neked, mert te vagy illetékes igazán ebben, hogy magadról beszéljél. Köszönöm szépen. Hát gyerekkoromtól kezdeném akkor a saját magam bemutatását. A legfontosabb jellemző, amit kiemelnék a gyerekkorommal kapcsolatban, hogy vallásos családban nőttem fel, és most felnőtt fejjel, hogyha visszagondolok, akkor elmondhatom, hogy egy valódi, élő, hittel bíró szülők gyermekeként nőttem fel, nem állt távol tőlünk, és nem volt újdonság számomra már pici koromban sem, hogy vasárnap szentmisére megyünk, hogy imádkozunk, hogy hiszünk Istenben. Ez az életemnek egy természetes velejárója volt, igazából amióta csak az eszemet tudom, és ennek szellemében nőttem fel. Ennek megfelelően egyházi gimnáziumot kezdtem, ahogyan a bátyám is. Aztán én egy állami gimnáziumban fejeztem be, amit igazából nem bánok, mert így van egy összehasonlítási alapom is, hogy mit tud adni egy egyházi iskola, és mi az, amit inkább az állami. Mind a kettőben nagyon jó élményeket szereztem, úgyhogy nem bántam meg, hogy ezt is és azt is kipróbálhattam. Azt gondolom, hogy az egyházi iskolában való évek eltöltése ad némi pluszt az ember életében. Nem nevezném többnek, inkább azt mondanám, hogy valamennyivel más, másabb, egy más látásmódot, egy más szemléletmódot ad, egy másfajta gondolkodást, és egy más perspektívából is megvizsgálhatunk dolgokat azok alapján, amiket ott kapunk, és amiket elsajátítunk. Igazából nagyon hálás vagyok a szüleimnek azért, ahogyan neveltek. Azt gondolom, hogy amivé válik az ember, nagyba hozzájárul az, hogy a szülők mit adnak át a gyermeküknek, milyen iskolát javasolnak, hogyan támogatják, hogyan beszélgetnek, a vallást hogyan vezetik be az életükbe, és én ezt mind megtapasztalhattam, és ezt nagyon köszönöm nekik, és igyekszem ezt én is majd az életembe továbbadni a saját családomnak, majd igen, ha úgy alakul. Édesanyám javaslatára mentem egyébként a szakmai területemre, ami a gyógytorna lett. Ő kiskoromtól kezdve észrevette, hogy én nagyon szeretek emberekkel foglalkozni, szeretek segíteni, szeretek kommunikálni velük, mind fizikai segítségnyújtásban, mind a lelki segítségnyújtásban szerettem oda tenni magam, amennyire csak tudtam. És ő javasolt ezt a területet, és nagyon örülök, hogy ezt választottam, mert rengeteg bizonyosságot nyertem ezáltal. Rengeteg mindent tanultam. Azért érdekes, és talán ritka, legalábbis az én ismereteim szerint, vagy alapján, hogy a gyermek harmóniában van a szülővel, a szakmáját, illetve a továbbtanulását, a jövőjét illetően. Hogy azt mondta, hogy édesanyjára hallgatván jó választás volt. Én úgy gondolom, hogy talán ez a régebbi időkre volt jellemző, hogy a gyerekek jobban hajtották a szívüket, a fülüket a szülői tanácsra.
úgy az életüket, a házasságukat, a tanulmányaikat illetően. Édesanyádék is gondolom akkor keresztény múlttal rendelkeznek, tehát a... Igen, igen. Tehát nem csak te jártál hittanra a magyarok. Igen, igen. Uh-huh. Hát ezt ők is megtapasztalták ugye a szüleiktől, és ezt adták át már nekünk is. Tehát nekik is nagyon fontos volt az, hogy minden vasárnap menjünk el a Szent Misére, hogy imádkozzunk, hogy tudjunk ezekről a dolgokról, ezekről a témákról együtt beszélgetni, elmélkedni, vegyünk részt ilyen közösségi összejöveteleken. Úgyhogy ezt átadták, és ezt próbáljuk majd továbbadni mi is. Én is, illetve a bátyám is a saját családjában. Próbáljuk ennek a fontosságát hangsúlyozni, illetve én a szakmámba is igyekszem ezt belevinni. Tehát, hogy nem erőszakosan, hiszen a hit az egy olyan dolog, amit mindenki máshogy értelmez, mindenki másként éli meg, ami nem jó vagy rossz, csak az sem jó, hogyha valakit meg akarunk ezzel erőszakolni, hogy már pedig ráhúzzuk azokat a dogmákat, amiket mi igaznak gondolunk. Én azt gondolom, hogy valamilyen utomódon meg kell velük ismertetni, aztán hagyni, hogy ők kezdjenek vele valamit. Én a betegeimmel igyekszem úgy foglalkozni, hogy ez ne csak egy fizikai munka legyen, hanem a lelkükkel is, mert hogy ugye tudjuk jól, hogy a betegségekhez is mindig társulnak lelki problémák, vagy éppen egy adott baleset fog lelkisebeket felszaggatni, vagy elnyomott dolgokat a felszínre hozni. És nem elég, ha a fizikai síkba gondolkozunk, és csak fizikailag gyógyítjuk a betegeket, hanem a lelkükkel is foglalkozni kell. Úgyhogy ehhez meg kell találni mindig a megfelelő utat, eszközöket, módszereket, hogy kihez hogy tudunk közel férkőzni, hogy ő biztonságba érezze magát, hogy megbízzon bennünk. Azt gondolom, hogy az egészségügyben ez a munkánknak egy nagyon fontos alappillére. Ahogy így hallgatlak, egyre inkább fontosnak érezném azt, hogy az egészségügyben dolgozók, különösen az egészségügyben dolgozók, valamilyen spirituális háttérrel is kéne, hogy rendelkezzenek. Mondjuk a vallás vonatkozásában. Igen. Tehát, hogy ugye mondod, hogy a test és a lélek teljesen összhangban van. Ugye épp testben, épp lélek, mondja az emberi mondás, de úgy gondolom, hogy az egyik a másikra nagyon nagy hatással van. És mivel hogy az egészség ugye foglalkozik, ami egész testi, a probléma az, hogy alapvetően a testi egészséggel foglalkozunk, de a testi, a fizikai az csak a másodlagos, az a szekunder. A primer, a láthatatlanból álltak elő a láthatók, mondja a Biblia. Tehát én most így próbálom levezetni magamba, és éppen ezért a szellemi az elsődleges, és annak a kihatása a fizikaira mindenképpen komoly hatással van. De visszaadom a szót, bocsáss meg, hogy próbáltam a kettőt így összehozni. Tehát, igen. Tehát ahogy kivettem a szavaidból, tudod ezt használni. Tehát tudod azt a hátteret használni, amit a szüleid tanácsára, igen, ugye a vallásos életet, a hívő életet. Legalábbis igyekszem. Igyekszem. Nem mondom, hogy nincsenek nehéz esetek, nehéz emberek, nehéz pillanatok, de ugye az én munkámban nem egy rövid időt töltünk együtt a betegekkel, hanem hosszú heteket, hónapokat. Tehát van időnk arra, hogy megismerjük egymást, hogy egy kölcsönös bizalom kialakuljon, és jól tudjunk együttműködni. De ez lelkiség nélkül nem menne. Tehát, hogy ez csak a fizikai valóságra nem lehet alapozni. Úgyhogy én igyekszem megtalálni mindenkihez az utat, igyekszem a hitemet is gyakorolni, és ahol tudom, ahol érzem, hogy ez nem erőszakos, és talán egy jó termő talajra is szert tehetek, akkor ezt így becsempészem. Tehát, hogyan érzékeled ezt? Vagy ez beszélgetés. Már... Igazából a beszélgetés a kulcs, hogy ahogy beszélgetek a betegekkel egy-egy terápia alkalmával, illetve már az első találkozáskor úgy indítunk, hogy nem is feltétlen egy kezelésről van szó, hanem egy beszélgetés. Hogy ugye mi történt vele, ezt hogyan éli meg, tehát itt a lelkiség az azonnal bekapcsolódik, ugye, hogy hogyan éli meg, mik a félelmei, hogyan képzeli el a közös munkát, ezeket előre le kell szögezni, hogy aztán ez szerint, egy adott vonal szerint tudjunk haladni. És akkor igazából ilyenkor kiderül, hogy kinek milyen a személyisége, mik a gyenge pontjai, mik a félelmei, hogyan lehet ráhatni, és akkor az ember ezt megpróbálja jól alakítani az idő folyamán.
Szóval akkor egy kicsit a pszichológus is vagy. Hát nem is kicsit, Hát azt mondjuk így, hiszem. én így mondom, hogy ugye ez pszichológiai dolog, Nagyban. de ugye hát a lelki vonatkozása. Én inkább szellemszónak használnám, a szellemszót szeretném inkább használni. Tehát ugye ez egy ilyen felderítő, az első kapcsolatépítés, az első alkalom, az egy felderítés, igen, ugye? Igen, ismerjük meg egymást, igen, találkozás, igen. Azt hiszem. Mert neki is meg kell ismernie engem, hogy mik az elképzeléseim, milyen eszközöket fogok használni, hogyan fogok dolgozni, és a kettőnk elképzelését kell igazából összhangba hozni. Közösen megbeszélni a rövid távú céljainkat, a hosszú távú céljainkat, és akkor ezt megpróbáljuk megvalósítani közösen. Neki szüksége van ugye az én támogatásomra, mind fizikailag, mind lelkileg, meg kell, hogy bízzon bennem, hogy ez jól működjön, és igazából, ha ez kialakul, akkor mindig sikertörténet a vége. És én azt érzem, hogy sokszor az orvosok leragadnak a fizikai síknál, egyfajta ilyen gondolkodásnak is mondanám, hogy nem látnak túl azon, amit leírnak a könyvek. Elkönyvelünk egy beteget, hogy nem gyógyítható, hogy neki az állapotán nem lehet javítani, pedig ezt mi nem tudhatjuk. Tehát, hogy nem látunk mindent, nem tudunk mindenre megoldást, de nem is látjuk a végkifejletet minden esetben. Van egy beteg, van egy diagnózis, de mi van akkor, ha Isten másképp gondolja, és egyszer csak mégis meggyógyul a beteg. Én a munkámban számtalanszor tapasztaltam, hogy én magam sem hittem először, hogy tudok segíteni a páciensen, aztán adtam egy esélyt magamnak is, és úgy voltam vele, hogy Isten kegyelméből bármi lehet. És ezt nem lehet előre megmondani a betegnek, hiszen akkor már nincs motivációja. Én mindig azt mondom, ha megkérdezi, hogy mi várható, azt, hogy bármi. Ez egy jó válasz, rajtad múlik, hogy mi. De igen, mert amikor én megkapom a diagnózist, ugye, ahogy mondod, hogy a könyv szerinti diagnózist, ugye, hogy van egy ismeret, egy tudományos álláspont arról a betegség, és azt mondja, hogy uram, ez sajnos a medicina pillanatnyi állása szerint gyógyíthatatlan. Igen. És akkor szembesülnek a halállal azonnal, a halál leheletével, vagy a lehetőségével, de ez nagyon tetszik. Igen. Ez a nem válasz. Lehet ezzel indítani, mert akkor hogyan várhatnám el, hogy a beteg bármit is megtegyen azért, mert én utasítom, vagy kérem tőle, hogy már pedig ezt csináljuk végig a kezelést. Ha azt mondanám, hogy én nem látok esélyt arra, hogy meggyógyul, vagy egyáltalán javul az állapota, akkor őt innentől kezdve mi motiválja? El sem kezdi a kezelést. És volt nagyon sok olyan betegem, akire azt mondta az orvos, hogy megoperálja, és kezdjek vele bármit, mert hogy semmi nem fog történni, és bár évek alatt, és kemény munkával, de majd, hogy nem teljesen meggyógyult. Tehát magyarul, lebénult betegek is. Tehát magyarul ugye volt egy operáció, amelyet követően egy béna állapot következett be, igen. Amelyet mindjárt be is dobozoltak, hogy ez gyógyíthatatlan, kész. Igen. És ezt meg is mondták, gondolom, a betegnek, hogy várható az, hogy béna marad? Vagy? Meg. És akkor jött a gyógytornász. Na, és akkor... Hogyan kezdted, vagy hogyan operálsz ilyenkor? Először a lélekkel, vagy na, inkább... Először azt mondom. Hiszem a lélekkel kell. Tehát ezért mondtam, hogy az első találkozás nem is baj, ha nem történik valójában a kezelés. Beszélgessünk, és próbáljunk találni valamit, egy porszemnyi reményt, egy motivációt, amit felhasználhatunk arra, hogy azon elinduljunk. Nehéz hinni bármibe, amikor azt mondják neked, hogy... ennyi időd van hátra, vagy hogy ebből nem fogsz felgyógyulni. De én ilyenkor mindig azt mondom a betegeknek, hogy és mi van, ha téved? Igen. Tehát, hogy nem tudhatja biztosra. Annyi mindent nem tudunk még. Az emberi szervezetről az orvoslás is hiába fejlődik, és tényleg hatalmas eredményeket érnek el folyamatosan, napról napra. De mindent nem tudunk még, és azt sem tudjuk, mennyi az a mennyiség, amit még nem tudunk. Én azt gondolom, és ez most már több éves tapasztalat, hogy mindent meg kell próbálni, egy esélyt meg lehet adni, mit veszíthetünk. Amikor azt mondja az orvos, hogy ez a véges, akkor azt mondom, hogy rosszabb sem lehet. Akkor próbáljunk meg valamit, vagy próbáljunk meg mindent. Rontani nem tudunk, akkor adjunk egy esélyt annak, hogy javítunk azon a helyzeten, ami most van. Például, hogyha egy lebénult betegről beszélünk,
akkor miért ne adná meg az esélyt, hogy ebből legyen valami? Hát egyébként elfeküdhet otthon, vagy egy kórházban is. De akkor utána hogy fog visszagondolni arra évek múltán, hogy mégsem haltam meg, és itt fekszek, és ha adtam volna egy esélyt magamnak, most lehet, hogy ülnék, vagy mozognék, és vagy ellátnám magam. Tehát ezt nem lehet előre tudni, és szerintem az orvosoknál is be kellene azt vezetni, hogy nem mondjunk ki mindent ennyire sarkalatosan a betegeknek, hogy nem lesz semmi, és végrendelkezzem, vagy búcsúzzon el a családjától. Hányszor rácáfoltunk igazából már arra, hogy csak egy éve van, és lett 30. Igen. Vagy akiről azt gondoljuk, hogy ma egészséges, holnap lehet, hogy súlyos beteg lesz. Tehát ez oda-vissza van, hogy nem lehet elkönyvelni senkit semmire, mert nem tudhatjuk. Annyira nem tudhatjuk, hogy kire milyen élet vár, és ki hogyan kell, hogy éljen, és mit kell, hogy megéljen. És én azt gondolom, hogy semmi nincs kőbe vésve. Tehát, hogy egy gyógyíthatatlan betegségről is, ha az Úr eldönti, hogy neki van még dolga, és megtanulta, amit kell, akkor lehet, hogy csettintésre megoldódik. Én hiszek ebbe, és én ezt igyekszem átadni a betegeknek, és azt tapasztalom, hogy erre egy kicsit erőt merítenek ebből, és neki látnak, és valamit beletesznek. És amikor sikereket érnek el, vagyis hát érzik azt, hogy valami megindult, akkor pedig még több erőt merítenek, és még jobban oda teszik magukat, és még inkább azt mondják, hogy na csináljuk, és most már többször is akarom, nem csak hetente egyszer-kétszer, és hogy minden nap odafigyelek, és ez nagyon jó. Hát hogyne, én ezt saját tapasztalatból ismerem mondani, hogy tulajdonképpen nem állok el nagy titkot, ha elárulom, hogy te vagy a gyógytornászom nekem is, mert ennyi renyhe mozgás van, bizonyos jobb oldali csípőmből kifolyólag. És ugye nálad is mivel kezdtem, hogy mi lehet ebből? Hát bármi, amit szeretnél. Igen. Hát ugye beborítókolták, hogy itt a protézison kívül nincs más megoldás. Tehát ez már nem egy, hanem komoly profok is kimondták ugye a vizsgátot követően is. Én sokkal kevesebben megelégednék, mint hogy mit tudom én, 100 méteren 7 másodpercet fussak, én már jóval kevesebben is megelégszem, mondtam ezért, Ugyának. Igen, ezért fontos, hogy közösen beszéljük meg, hogy kinek mi a cél és mit szeretne elérni, mert lehet, hogy én többet szeretnék kihozni a betegből, de ha ő neki nem arra van igény, akkor ezt sem szabad ráerőltetni. Tehát ez egy közös megegyezés kell, hogy legyen. Megbeszéljük, hogy mit szeretne, én pedig vállalom azt, hogy segítem ezen az úton, hozzásegítem ahhoz, hogy ezt elérje. Azt is el kell fogadjuk, hogyha mégsem úgy alakul, mert benne van a pakliban, hogy nem fog mindenki meggyógyulni, nem lesz mindenki olimpikon, de azt gondolom, hogy akkor meg azt kell megbeszélni, és abba kell támogatni, hogy ezt el tudja fogadni. Mert ugye Isten kegyelme mindenre kiterjed, de a mértékét azt nem tudjuk. Én mindig azon fohászkodom, és ezt minden nap kérem, amikor elindulok dolgozni, hogy aki engem megtalál, és akit az Úr hozzám elvezet, mindenkin tudjak segíteni, de olyan mértékben, amilyenben ő megengedi. Tehát, ugye, rábízom a munkámat igazából. Igen. Hát tulajdonképpen ugye elmész egy beteghez, és akkor hát ugye, orvosok is tartanak konziliumot. Te is konziliumot tartasz, oda fölfele, a konzulensed az Úr, ugye? Igen. És akkor vele megkonzultálod. Mert gondolom, hogy valahonnan kell, hogy tanácsod merítsé, mert a fizikait meg tudtad tanulni, hogy ugye a bal térdnél ilyen problémán ezt kell csinálni. De a lélek, a szellem és a lélek az egy rejtélyes háttér, az egy misztikus dolog, nem látunk bele. Igen, de kell vele foglalkozni, és én hiszem azt, hogy ez a szemlélet el tudna terjedni, és az ápolónők, az orvosok is úgy állnának a beteghez, hogy nézzük egy kicsit holisztikusabban, és akkor a lélek az teljesen ott legyen a prioritásban az első helyen, vagy az első egy-két helyen, akkor biztos vagyok benne, hogy teljesen máshogy gyógyulnának a betegek, más lenne a légkör, máshogy alakulna az egészségügy. Hogyha nem ragadnánk ennyire le, hogy csak a fizikai síkba gondolkozzunk. Sokszor van az, hogy a beteg a fájdalmat, meg a tüneteket is úgy produkálja, hogy valójában ezek inkább lelki okokra vezethetők vissza. Mégis rá akarunk erőszakolni valamilyen fizikai diagnózist, képletet, majd keresünk rá egy fizikai megoldást, ha nincs, akkor pedig nem gyógyítható a beteg.
És közben lehet, hogy néhány beszélgetéssel sok mindenre rájönnénk is megoldódra. Nem hiába szokták kihangsúlyozni, hogy amikor egy anamnézis felvétel van, az mennyire fontos, mennyi mindent megtudhatunk, mégis sokszor az idő hiánya miatt a legkevesebb az, amit rászánunk, tehát a legkevesebb időt arra hagyjuk, inkább vizsgálgatjuk, ez megint ugye a fizikai valóságában megmondani, hogy mi a baja. Pedig ha leültetnénk is, azt mondanánk, hogy adunk 5 percet, és bármit, amit úgy gondol, hogy fontos lehet, azt ossza meg velünk, sokkal több információnk lenne, mint hogy ragaszkodunk ahhoz, hogy mit mutat egy röntgen, vagy egy MR. Nem mondom, hogy nem fontos. Vannak olyan esetek, amikor egyszerűen muszáj. Tehát ezeket a vizsgálatokat is el kell végezni, de hagynunk kellene, hogy a beteg egy kicsit elmondhassa és beavasson minket, hogy amit észlel, azt mihez tudja kötni, és mióta észleli. És lehet, hogy már vizsgálatok nélkül is kapunk egy teljesen világos és egyenes utat, amin haladnunk el, a célig, hogy meggyógyítsuk a beteget. Mind lelkileg és mind testileg egyaránt. És a kettő összefügg szorosan, tehát a kettőt nem lehet külön tárgyalni. Ez már egyre inkább bizonyított egyébként. Pszichológusokkal beszéltem, illetve orvosokkal is, akik ezt vallják, hogy rettenetesen összefügg a kettő, tehát szorosan összefügg. És ugye a primer az a lélek. Tehát most más ugye egy baleset, ami egy fizikai baleset, és más nyilvánvaló egy betegség kialakulása, ami úgy üti ki a fejét, vagy fel a fejét, hogy valahol kitör. Az a lelki probléma valahol kikezdi a fizikait, hát hol, hát a leggyengébb ponton, hát most mit tudom én. Kinek mi? Nekem a csípő, vagy mondtam csak valamit, kinek ez, kinek amaz. Azon gondolkodom, hogy föltegyem-e, hogy a gyógytornász ki gyógytornáztatja, tehát, és veled ki foglalkozik, hogy kitornáztat téged, vagy ugye neked is nyilvánvaló, mint minden embernek vannak problémáid, és hogyan kezeled azokat. Igen, hát során. Amennyiben fizikai problémákról beszélünk, foglalkozom saját magammal is, illetve hát ilyenkor a kollégáimmal, a kolléganőimmel közös tímmunkaként oldjuk meg, hogyha én nem tudom egyedül. Ha a lelkiekre gondolsz, illetve hát ugye amit mindenkit érnek különböző nehézségek, megpróbáltatások az életben, ott szerintem, mint ahogy mindenki másnak is nagyon fontos a családi háttér, hogy a családom mögöttem van és támogat, és tényleg bármiben segítségemre vannak, illetve a barátok, illetve a gyülekezet, ahol megoszthatjuk egymással, és megpróbálunk egymásnak segíteni. Úgyhogy én is velük osztom meg, úgy gondolom, mint mindenki más, vagy mondhatom, hogy akik a szerencsésebbek, mert biztos, hogy vannak olyanok, akiknek nem olyan a családi háttere, vagy épp a baráti köre, hogy meg tudná ezeket beszélni, vagy nem is jár gyülekezetbe, mert még nem talált rá erre az útra. De én szerencsés vagyok, mert nekem ez mindegyik nagyon stabilan ott van mögöttem, és mindenkivel meg tudom osztani, vagy úgy is mondhatnám, hogy bárkihez fordulhatok, a családtagokhoz is, a gyülekezethez is. Ahogy beszéltél, ugye egyértelművé vált a mondani valódból, hogy a kommunikáció nagyon fontos. Igen. Hát a betegnél és az anamnézis, ugye az elbeszélgetés, hogy nyíljon meg az a beteg, és mondja el, ami belülről a le, mert akkor látod, hogy mi nyomja a lelkét, illetve hogy lelki nyomás van, és abból fakadt ez a betegség valószínű. Következtetéseket tudsz levonni, de ugye a családi háttérben és a kommunikáció nagyon fontos. A házasságban a kommunikáció. A közösségben, a gyülekezetben és a kommunikáció. Így van. A transzparencia, az egyenesség. Az őszintesség. Az őszintesség, igen. Erről beszélgettünk. Igen, ez a betegeknél is előjön, hogy van, amit nem mernek elmondani, még nem azért, mert a bizalom hiánya, hanem egyszerűen még maga előtt sem meri felvállalni. Tehát amikor például egy félelmét kell, hogy bevallja. Például akinek eltörik a lába, és azt mondod, hogy már pedig most rá kellene állni, azonnal előjön egy félelem, hogy nem merek, és mi lesz. És mondjuk vegyünk alapul egy férfit, aki erős és bátor, hogy fogja bevallani épp egy nőnek, ha épp a nő a gyógytornász, hogy hát én nem merek.
És ezért kell, hogy tényleg már az elejétől kezdve kialakuljon ez a kölcsönös bizalom, és hogy aki nehezen kommunikál, egyszerűen rávezessük arra, hogy feloldódjon, hogy merjen beszélni, hogy őszintén merjen beszélni, ossza meg, természetesen köt minket a titoktartás, tehát azt is tudnia kell, és erről fel is világosítjuk őt már az első találkozáskor. És innentől kezdve azt hiszem, hogy számukra sem kérdés, hogy a kommunikáció fog mindent megoldani, de ahogy mondtad is, az élet minden területén ez a kulcs. Tehát sokszor keresünk mindenféle megoldást, mindenféle eszközzel, és elfelejtjük, hogy a legalapabb, legegyszerűbb megoldás a kommunikáció lenne. Hogyha az egyenes, ha őszinte, hogyha építő jellegű, nem pedig rombolunk vele, akkor nem kell tovább keresni, akkor ezt kell alkalmazni. Mindenkihez megtalálni az utat a kommunikációban is. Tehát ugye van, amikor azt mondják az emberek, hogy valakivel nem lehet kommunikálni, vagy például egy egészségügyi tímen belül is azt mondjuk, hogy na hát ezzel a beteggel nem lehet megérteni valamit. Szerinted létezik ilyen? Bocs. Micsoda? Hogy ezzel az emberrel vagy beteggel nem lehet kommunikálni. Szerintem nem létezik, de ráfogjuk. Azért kérdeztem tőle, látom rajtad, hogy ebben nem hiszel. Nem hiszel te. Nem. Ráfogjuk, mert ugye ha elfogy a türelem, és ez a jó, nincs időnk, és nem győzködjük, akkor vele nem lehet kommunikálni egyszerűen, nem lehet vele beszélni. Ilyen nincs, mindenkivel lehet. Van, akihez több idő kell azért, mert ő gátlásos, vagy mert annyi negatív dolog érte, hogy nem bízik senkiben, nem hisz semmiben, és mégis valóban el kell, hogy jussál vele. Nekem is volt olyan betegem, aki kijelentette, hogy ő egyszerűen nem hisz semmibe. Abba se hisz, hogy meg fog gyógyulni, abba se, hogy szép az élet, és ő mégis kell, hogy kezdjél vele valamit, és nem hagyhatod meg ebbe az állapotába. Azt gondolom, hogy ez is a felelősségünk, hogy ne hagyjuk így az embert, hanem próbáljuk lelkileg is feljebb hozni, és egyébként fizikailag megpróbálunk rajta segíteni. Megpróbáljuk őt gyógyítani, megpróbáljuk a fájdalmait csökkenteni, de ez nem megy anélkül, hogy lelkileg is támogatnánk. Volt nagyon sok olyan eset, amiben én nekem is tanulnom kellett, és ami próbára tett engem. Például agresszív betegek, vagy ugyanez a hitetlenkedő, és hiába szépen szólsz, nem ilyen, szépen válsz. Mit csinálsz, amikor egy agresszív... Hát ez nagyon érdekes. Nekem, ami bevált, és ez biztos, hogy így fentről jött, mert hogy nem dolgoztam ezen, sose gondolkoztam, hogy ezt hogy oldjam meg. Egyszerűen beledobtak a mély vízbe, és volt ilyen beteg, aki nagyon hangosan beszélt, gyakorlatilag kiabált, semmi együttműködésre nem mutatott hajlandóságot, és nekem az jött le, az volt az első gondolatom, hogy én továbbra is halkan beszélek vele, továbbra is kedves maradok, és várom, hogy egyszer csak ezt észrevegye, és oldódjon. És képzeld el, ez abszolút így lett. És onnantól... Ő is leváltott csöndesre? Elkezdett visszavenni, de mennyi, igen. Mekkora volt a fáziskésés a kettőtök között? Hát percek. Igen? Ilyen gyorsan? Azt hittem, lehetek. Ja, nem. Tehát ez egy alkalom, hogyha egy kommunikációt veszek. Igen. Percekig ment a hangos beszéd, az üvöltözés. Szándékosan nem emeltem fel a hangom, hogy ne kontrázzon rá. És mivel hallani akarta, hogy mit mondok, ezért visszavett lépésről lépésre, majd egyre kedvesebb volt. Úgyhogy igazából egy csodálatos kommunikáció alakult ki a végére. Ami odáig jutott, hogy utána, amit mondta is, hogy hetekig tart, hetekkel később még bocsánatot is kért. Tehát motoszkált benne az, hogy nem megfelelően beszéltem, pedig ő csak segíteni akar, és egyébként milyen kedves volt, mert ő nem úgy reagált vissza, ahogy reagálhatott volna, vagy ahogy megérdemlem, és ez oldotta. Úgyhogy ez is egy nagy bizonyosság volt, illetve az, hogy mindent szeretetből próbáljunk megindítani. Bennem ilyen dolgok erősítették ezt meg. Van ilyen benned, hogy megindul a szíved és sajnálod, vagy hogy mondják? Van. Amikor meglátod azt a beteget? Igen. Sokszor. De ez is egy olyan dolog, amit nem szabad kimutatni, azt gondolom. Nem azért, mert rosszat tennénk, vagy mert nem sajnálhatunk egy beteget, hanem azért, mert nem szolgál a javára. Igen, tehát nem igen. Fogja előre vinni azt, hogy én sajnálkozok, tehát hanem megerősíti igen, azt. Megerősíti az ő elesettségét. Az elesettségét pontosan igen. Erre gondoltam. Tehát empatikusnak kell lenni, de neki nem a sajnálatra van szüksége.
hanem hogy te legyél egy olyan támbot, ami ott van, amire támaszkodhat, amiről azt gondolja, hogy ez egy olyan segítség, amitől fejlődni fogok, ami előre visz. Úgyhogy persze a szívem legmélyén sajnálom, sok beteget sajnálok, és sajnálhatom is, és ez egy, azt gondolom, ez egy teljesen természetes emberi érzés, amikor látunk elesetteket, sérülteket, vagy lebénult embereket, vagy akiről azt gondolom, még én is azt gondolom, hogy nem tudom, hogy fogok segíteni, és nem tudom, mit fogok csinálni, de olyat soha nem mondok, hogy én nem próbálok meg valamit. Azon gondolkodom, hogy lehet ezt lélek nélkül csinálni, ezt a gyógytornásságot. Meg az előbb már említettem, hogy ez a gyógyászatban lehet ezt, én ismerek egy-két hívő orvost, és ott teljesen harmónia, és hasonlóan beszélnek, mint te. De hogy lehet lélek nélkül csinálni egy olyan komplex lényt, ahol ott van mindkettő, illetve mind igen. Három. Igen. Én azt gondolom, hogy nem lehet lélek nélkül. Lehet dolgozni, de nem olyan nem olyan hatékonyan, ugye? Tehát, hogy hosszú ideig azt gondolom, hogy dolgozni sem lehet így. Az kibukik. Tehát, ha valamit nem szívből csinálok, nem teszem oda magam, és tényleg nem érdekel, akkor ez előbb-utóbb előjön, és nem fogom tudni csinálni. És a másik, amit úgy kivettem a szavaidból, bár még nem beszéltünk konkrétan róla, hogy ehhez hit kell. Hit, tehát, hogy ezt hit nélkül nem lehet csinálni. Sem a gyógytornásznak, sem a betegnek. Sem a betegnek. És gondolom voltak átéléseid, amikor a doktor úr diagnózisa felüliratott egy apró csodával, vagy egy még nagyobb csodával, amikor tudnál egy-két esetet mondani? Nagyon sok volt, igen. Ami a legnagyobb, azt gondolom, egy fiatal 40 év körül férfinek volt egy motoros balesete, amikor nagyon súlyosan sérült, igazából a nyaki gerince, idegek kiszakadtak belőle, lebénult a karja, igazából a nyakát, fejét sem tudta mozgatni. A lábán is legalább 10-12 törés volt, tehát teljesen fekvőbeteg lett, nagyon sok műtéten esett át, és ott egy professzor, egy idegsebész professzor azt mondta, hogy elvégez rajta egy műtétet, amit egyébként így nem nagyon csináltak addig még Magyarországon, és nem tudja, hogy mi lesz. Azt gondolja, hogy talán semmi nem fog változni, de nincs mit veszíteni a férfinek, tehát mert hogy így is le van bénulva, tehát igen. Legfeljebb semmi nem változik. Elkezdtünk tornázni minden nap, egész héten, napi másfél órát. Nagyon lassú, nagyon nehézkes rehabilitáció volt, ezt körülbelül 3 évig csináltuk így. Igen, napi másfél órával. Hihetetlen nagy türelm kellett mind a kettőnk részéről, illetve a család részéről is, meg a családi támogatás, mert ilyenkor hol a beteg akarja feladni, hol már a szakember is elgondolkozik, hogy ez a sok befektetett munka, ez vajon megtérül-e majd egyszer. De annyira hinni akartunk benne, és én azzal biztattam a beteget, hogy ha itt fekszel, és úgysem tudsz mit csinálni, akkor legalább valahogy töltsük az időt, próbáljuk meg, adjunk egy esélyt, most mi történhet, legfeljebb semmi, de megpróbáltuk. Tehát a lelki nyugalmunk érdekében is kell, hogy mindig próbáljunk meg valamit lépni, azért, hogy lehessen belőle valami, hiszen magától, ha semmit nem teszünk, akkor mitől várjuk a csodát, vagy mi alapján várjuk a csodát. És képzeld el, hogy ő egyébként egy többnyire fizikai munkát végző úriember, a lába az teljesen meggyógyult, de ott döntően törések voltak, a keze, és hát a karját tekintve pedig a mozgások visszajöttek neki vállból, valamennyire könyökből is, igazából az új mozgások, a finom motorika az, ami nem lett tökéletes, tehát azok nem nagyon jöttek vissza, de az érzés is visszajött a karjába, a fejét, nyakát teljes mértékben minden irányba tudta mozgatni. Tehát igazából csodaszámba ment, majd visszament kontrollra a professzorhoz, aki ezt megnézte, és levideózta, és mondta, hogy ez csoda. Ez egy nagyon szép eredmény, igen. Fantasztikus. És visszaáll dolgozni, és most autószerelőként dolgozik az úriember. Aszta! Na szóval, mondom, ezt nem lehet itt nélkül csinálni. Nem lehet itt nélkül csinálni. Nyilvánvaló az állhatatosság, kitartás szükséges ehhez.
Szóval ti Jézussal együtt dolgoztak akkor. Igyekszünk, igen. Igyekeztek. A te életedet illetően azért érdekelne. Ugye mondtad, hogy a szüleid hitre neveltek ugye gyerekkorodtól, de azért én is jártam templomba, én is ministráltam. Az olyan gépies volt olyan. Jó volt az, csak olyan formális. Olyan formális, pontosan. Köszönöm. Tehát formális volt. Az igazi változás az mikor következik szerintedben? Vagy nálad a te esetedben hogy volt ez? Azt gondolom, hogy mindenkinél más megint csak az út. Hogy az Úr kihez hogy jut el, az az ő tervébe van, ezt mi nem tudhatjuk. Én azt gondoltam, hogy én egy élő hittel rendelkezem. De akkor jöttem rá, hogy nem, amikor ez megváltozott, és valóban elért engem ez, hogy mit is jelent az, hogy élő hittel vagy, hogy nem az a lényeg, hogy elmegyek a templomba, hogy imádkozok, illetve, hogy ezek mit is jelentenek, ugye néha belekeveredünk itt a fogalmakba, hogy ez kinek mit jelent. Én nekem is voltak olyan időszakok, amikor ez csak egy ilyen kötelesség jellegű volt, hogy tudom, vasárnap van, igen, elmegyünk a templomba. De sokszor volt, sajnálatos módon, hogy a vágy az hiányzott ebből. Tehát azért mentem el, mert el kell menni, mint a munkahelyre be kell menni reggel, de nem azért, mert annyira vágytam rá. Aztán igen, voltak változások az életemben, leginkább ugye ezek negatív történések, hullámvölgyek, amikor az embert már nagyon sok megpróbáltatás éri, és azt gondolom, hogy ilyenkor eltávolodunk a hitünktől. Velem is ez volt, hogy nem hogy közelebb kerülnék ehhez, és jobban hinnék valamibe, hanem még kevésbé. Aztán eljössz a szakadék széléig, és ott viszont meggondolod magad. Tehát, hogy ezt az Úr biztos, hogy tényleg ezt ilyen precízen, tudatosan állítja össze, egyénre szabottan mindenkinek az életébe, hogy olyan sok mindennel megterhel, hogy a végén ne tudj mást választani. Mm. Nincs más eszköz, nincs más megoldás. És én ezt éreztem. Csak a karjaiba tudsz belemenni. Igen, én ezt éreztem, hogy hiába keresem emberi módszerekkel azokat a megoldásokat, eszközöket, amik segíthetnek, kudarcot vallottam mindennel. Majd eljutottam oda, hogy hát itt nincs más kiút, itt egyszerűen őt kell kérni, hogy ezt most már változtasd meg, és most már mutasd meg, hogy mit akarsz, és merre menjek akkor, hát sem erre sem mehetek. És onnantól kezdve így belép az életedbe, és én onnantól éltem meg, ez körülbelül egy ilyen 2 évvel ezelőttre tehető, azt hiszem, az én életemben. Onnantól éltem azt meg, hogy na igen, ez az élő hit, ami most elindult. Tehát olyan, mint hogyha kapnál egy ilyen beavatást, nem is tudom. Aha. Ez egy olyan fura szó, vagy buta szó erre, de nehéz megmagyarázni máshogy, vagy nehezen tudnám körülírni. És onnantól minden más volt. Én is megváltoztam, amit én nem tudtam, de a visszajelzésekből szűrtem le, hogy másképpen beszélek, másképpen viselkedek, hogy tele vagyok olyan energiával, ami nem ezt a pörgést jelenti, mint energia, hanem amit kisugárzol magadból, amit átadsz. És a betegek is visszajeleztek. Volt olyan idős beteg, aki azt mondta, hogy ha nem csinálok semmit, csak legyek ott, mert egyszerűen már jól érzi magát. Kisugárzás. Vagy a beszélgetés. Én igen. Ezt annyiban tudom igazolni, hogy a benned élő Krisztus sugárzik kifele. Isten szeretete, ugyanis ugye azt mondja az ige, hogy lakozást vett benned, az ő szellem által, Szentlélek által, vagy Szent Szellem által. Most onnantól kezdve, hogy ő ott lakik benn, az isteni személy, hát annak az kihatással lesz, az hatással lesz a környezetedre. Hát nagyon jól mondtad, hogy a környezeted visszajelzése is igen. Ott volt, ugye. Azt mondja, én rengeteget változtam, olyan jó ember lettem, ez egy dolog. De mikor a környezetet is ugye visszajelzi, ez nagyon fontos dolog. De van egy pici ellentmondás is, amit most mondtál, hogy ú, de jó ember lettem. Én pont fordítva éltem meg, és lehet, hogy ez másokra is igaz, akik tényleg találkoznak Jézussal, és onnantól kezdve igyekeznek vele közösen élni az életüket.
én pont végig azt éreztem, hogy én mennyi mindenben rossz ember vagyok. Tehát nem azt éreztem, hogy jó ember vagyok, hanem mint hogyha megnyílna a szemed, és rávilágítana ő, hogy na nézd csak meg magad, mennyi hibád van. Ebben ez az igazság. Igen, tehát, rávilágít. Nem azt éled meg, hogy hát, hogy ó, de jó ember vagyok most már. Hát, igen. Nem, pont azt éled meg, hogy mennyivel alázatosabbnak kell lennem, mennyivel kedvesebbnek kell lennem, mennyivel segítőkészebbnek kell lennem. És nagyon rossz véleménnyel voltam magamról, hogy eddig hogy éltem. Mennyiszer nem azt hoztam, amit kellett volna, és ez hihetetlen. Ezt valakivel megosztottad, hogy a barátnőiddel, vagy a szüleiddel? Amikor erre... Amikor így rájöttem? Előjött ez, rájöttél, rádöbbentél. Azt hiszem nem. Nem, mert ez nem egy ilyen egyik pillanatra másik, vagy egyik napra a másikra, hanem szinte a mai napig, ahogy ez mondjuk egy 2 évvel ezelőtt elkezdődött, és a mai napig így mindig, ahogy elmélkedek, gondolkozok, így rájövök, hogy ezt is rosszul csináltam annó, vele se úgy beszéltem, itt sem segítettem, meg hogyha ennél a betegnél is mennyivel több mindent megpróbálhattam volna. Tehát, hogy igen, azt gondolom, hogy Jézus ilyenkor inkább megnyitja a szemedet saját magad felé. Hogy nézzél csak magadba. Igen, és elkezd egy kis önismeretet tanítani. És elkezdesz összemenni. Még kisebb leszel, még kisebb. Hogy eddig azt hittem, hogy de jól csinálom, és akkor erről megmutatja, hogy nem, jól csinálod, de hogy ennél még sokkal jobban is csinálhatnád, amit csinálsz. Úgyhogy ez nagyon érdekes. Ez nagyon buzdító volt, mintha a beteget kezelnéd, most úgy beszélt, hogy na jó csinálod, de ennél sokkal jobban lehet csinálni. Ennél még jobb eredmény is lehet. Pontosan. Egyébként meg van írva a Bibliában, hogy a Szent Szellem az, aki megítéli ezt a világot bűn, igazság és ítélet tekintetében. Tehát a bűnt, az ő igenis meg... ki felhozza benned, és egy önismeretre tanít. Egyébként a Szent Szellem, ő az igazi pszichológusunk, mert azt mondja, hogy ő a gyámoló, ő a vigasztaló. Ő a lelkiismeretünk. Pontosan. Tehát ő a kis törődő velünk, aki állandóan törődik velünk. No, és akkor tehát ott tartottunk, hogy megosztottad-e ezt a szüleiddel mondjuk? Azt hiszem, hogy nem. Ahogy jött ez az ébredés, hogy ráébredsz, hogy eddig hogyan éltél, sorra veszed, hogy mit csinálhattál volna jobban, hibáztatod, valahogy elszámolsz magaddal. Uh-huh. De ezt nem úgy kell érteni, hogy itt most büntetni akarnád magad, vagy ostorozni, nem, hanem ez egy számvetés az életedről, hogy mi az, amit másképp csináltam, mint ahogy kellett volna, de most már erre odafigyelek. És én ezt igyekeztem inkább magamba letárgyalni, és beépíteni a tudatos mindennapi életembe és a cselekvéseimbe. Tehát igyekszem már reggel, hogy felkelek, nagyon tudatos lenni mindenre. Amióta vállalkozóként dolgozom például, reggel azért felkelek hamarabb, hogy egy kicsit így a gondolataimba legyek. Mondhatjuk úgy is, hogy imádkozás, hiszen ha beszélgetsz Istennel, az gyakorlatilag hát az imának a definíciója. Én erre mindig szánok egy kis időt. Aztán kérem az Urat, hogy akit hozzám elvezet beteget, annak az ő kegyelme szerint olyan mértékben, ahogy ő ezt engedi, valamibe tudjak segíteni. Vagy fizikailag, vagy lelkileg, vagy mind a két területen. És így igyekszem elindulni, így indul a napom. Aztán a kezébe helyezem, hogy minden alakuljon úgy, ahogy akarja, vezessen azon az úton, amin járnom kell, találkozzak azokkal az emberekkel, akikkel kell, hogy találkozzak, hogy foglalkozzak velük. Úgyhogy ebbe átalakultam, hogy erre így odafigyelek igazából. Tehát nem azt mondom, hogy most ezt megbeszéltem másokkal. Nem éreztem a hiányát, hogy ezt meg kellene beszélnem másokkal. Úgy gondoltam, hogy ezt én kaptam, ezt nekem kell magamba rendeznem. Magaddal és rendezni, igen. Most akkor csináld másképp. Most már éljél. Ez szerint, tehát ez egy ilyen felhívás volt. Nyilván, ha bárki rákérdez, mint ahogy most veled is erről beszélgetünk, akkor szívesen megosztom és mesélek, meg a családomnak is elmondom, ha ezek után megkérdezik. Hát, ha látják a műsort, most akkor ezt beszéljük át. Hát, ha látják a műsort, megfigyel, lányom, ezeket nem is tudtam. Nem is mesélted. Igen, akkor szívesen beszélek erről, mert ez is adhat erőt egyébként. Azt gondolom, hogy a hit is egy olyan dolog, amit az ember keres, kutat, és próbálja valahova
betenni egy skatujába, egy dobozba, hogy ez most mi is, hogy fogjam meg, hogy éljem meg, mit kezdjek vele. Nem tudjuk megmondani, mindenkinek más lesz, de tudjuk segíteni. Ha én elmondom, hogy az enyém milyen, én hogy élem meg, lehet, hogy segít neked, hogy te megtaláld a sajátodat. Pontosan. A saját utadat. Így van. Egymás hite által épülünk. Le van írva. Igen. Más szavakkal mondod, de nagyon gyakorlatilag, így van. Igen. Én arra gondoltam, hogy igen, hát az ember ezt általában magával beszél, meg magába szortírozza itt a dolgokat. De én arra gondolok, hogy én, ugye én már szülő vagyok, hogy úgy örülnék neki, hogyha egy kis feedbacket kapnék a fiamtól, lányomtól, azt illetően, hogy mondjam, érdemes volt. Uh-huh. Érdemes volt vetni. Érdemes volt vinni templomba, olvasni neki, beszélni, együtt imádkozni a gyerekemmel, mert most látom azt kinőni. Igen. Azt a magot, amit elvetettem korábban. Elvetettem. Igen. Szóval, mert, hogy mondjam, mi szülők azért mi is elgondolkodunk, és számot vetünk magunkkal, hogy mit csináltunk veletek rosszul. És vagy hogy olyan, vajon jól csináltuk. Igen, és olyan jól esik. Hát persze az ego várja ezt, ugye, hogy igen. Egy kicsit, tudod, jól van, Pistikém, tudod, okos kisfiú vagy. Igen. Jól tetted. Szóval én arra gondoltam, hogy ez nagy öröm. Persze ennek meg kell érni nyilvánvaló, hogy ez idő is, hely, meg minden. Igen. Istentől kell, hogy igen. Itt is ugye fontos a kommunikáció, akkor megint visszatérhetünk rá, hogy a szülő is várja a feedbacket a kommunikációs csatornán, és hogy ezt a gyerek megerősítse benne. De azt gondolom, hogy egyébként, ha a saját gyerekének az életét nézi, vagy végignézi, hogy most ő hova jutott, hogyan él, az is egyfajta feedback, hiszen látja azt, hogy ő helyes úton jár, látja azt, hogy milyen ember lett, hogy dolgozik, hogy a személyisége hogyan fejlődött, hová jutott el. Nyilván folyamatosan fejlődik, de látja azt stabilan, hogy mit képvisel. Ez is egyfajta feedback már, azt gondolom, a szülőnek. És így jön az ego, amit mondtál, hogy de az egója várja, hogy ezt szóval is kifejezze. Hogyne. Na, hát te pszichológiát is tanultál, úgyhogy igen. Jól beszélsz. Igen. Igen, az ego várja, igen, hogy köszi, vagy valami, vagy hogy... Jól csináltad. Jól csináltad. Igen. Ez a simi-simi, tudod. Igen, igen. Nem mondom, hogy nincsenek nehézségek, mindenkinek az életében vannak. A szülő is látja, hogy a gyerekének is bizonyos dolgokon át kell mennie, bizonyos dolgokkal meg fog küzdeni. Nehéz eldönteni talán azt, hogy a szülő mennyire avatkozzon ebbe bele. Tehát látod, hogy a gyermeked kicsit letér az útról, vagy most nem úgy viselkedik, vagy most valami nagyon mély völgyben van, amiből nehezen tud kikecmeregni. Nehéz azt megválasztanotok szerintem szülőként, hogy hol szóljál bele, mennyire avatkozzál, mert segítő szándék van, de honnan tudod, hogy segítesz vele? Ugye ez nehéz? Hát ez az. Honnan tudod, hogy ő nem azért kapja, mert utána ő egy nagyon jó ember lesz, ha ezt végig tudja csinálni. Tehát néha nehéz a szülőnek hagyni, hogy a gyermeke végig szenvedjen valamit, de mégis kell. Nálunk is, ha én egy beteggel foglalkozom, és az egy gyermek, a szülő nagyon szeretne ott lenni és segíteni, valamikor rossz oldaláról fogja meg mondjuk a lelki oldalát, mert lesz így, hogy a te hibád volt, mert most miért kellett ezt csinálni, és most ezért lett a baleset. Nehéz, hogy mivel segít, ezzel nem feltétlenül segít. Tehát, hogy a gyerek pontosan tudja, hogyha ő rossz dolgot csinált, pontosan tudja, hogyha az ő hibája, nem kell ezt benne erősíteni feltétlen. Én azt gondolom, hogy ő küzd a saját lelkével, aztán küzd azzal a helyzettel, ami fizikai síkon kialakult, hogy én most nem tudok mozogni fél évig, hogy én most ágyhoz kötött vagyok, mert begipszelték a lábam, vagy bármi ilyesmi. Azt gondolom, hogy akkor tud a szülő segíteni, hogyha felméri, hiszen ismeri a saját gyermekét, tudja, hogy milyen a természete, milyen a személyisége, mi a kulcs hozzá. Inkább támogatni gondolnám, hogy inkább a támogató szerepet kell, hiszen ha belegondolsz, Isten sem büntet meg, amikor elbotlunk, vagy Jézus sem azt mondja, hogy akkor ott lesz a pálca, és suhintok, hanem egyszerűen megértéssel ott van, és akkor is támogat, és
akkor is visszafordulhatsz hozzá. A gyermek is tudja, vagyis ezt kell, hogy érezze, hogy a szülő nem ráharagszik, nem biztos, hogy megdicséri azért, amit elkövetett, és az egy rossz dolog, de a gyereknek éreznie kell, hogy a szülő támogatja, hogy hozzá mehet. És azt gondolom, hogy ezzel tudja a legtöbbet segíteni. És bármikor mehet. És teljesen mindegy, hogy mit csinál. Is visszamehet. Jó, gondolom, hogy most igen. És itt megint visszakanyarodhatunk a szeretetre, igen. Hogy megint mi a kulcs a kezünkben, szeretettel lenni. A szakembernek is a beteg felé, a szülőnek is a gyermeke felé, mindegy, hogy mit követel. Hiszen ezt tanítja a Biblia is. Tehát akkor a gyógytornász nem a fizikainak dolgozik, hogy mondjam, nem a szakmáját csinálja, hanem az Úrnak dolgozik tulajdonképpen. A szülő meg a gyermekét neveli, de nem kötelességben neveli, hanem az Úrnak neveli. Tehát minden, amit csinálunk, igazából mindenki. Most, ez is. Igen. Mindent az ő dicsőségére tegyünk, és ő vele. Igen. És hiába mi segítünk, azt nem szabad elfelejtenünk, hogy mi az eszközök vagyunk az ő kezében. Rajtunk keresztül tud segíteni. Én ezért is fogalmazok úgy reggelente ebbe az elmélkedésembe, hogy hadd segítsek annak, akit ő elvezet hozzám, hiszen az az ő akarata, tehát akkor onnantól engedje meg, hogy amit csak tudok, megtegyem, illetve hogy segítse, sugalja nekem, hogy hogyan tudok segíteni. Néha, ha fizikai problémával keres meg, kiderül számomra egyszerűen egy érzésből, vagy egy hirtelen jött intuícióból is, hogy itt most többet kell segítsek lelkileg, mint fizikailag. Erre is volt már példa igazából így az évek alatt, ahogy a munkámat végeztem. Fizikai problémával megkeresett a beteg, és aztán teljesen átmentünk a lelkibe. Igen? És és például van olyan betegem, akin ez mai napig tart, hogy szinte csak beszélgetnünk kell, igen. És jobban van. És ő is megmondta, hogy már érzés tudja, hogy neki a panaszai, illetve egyfajta pánikbetegsége nem valós problémákon, tehát nem kézzelfogható problémákon alapszik, hanem lelkin, de nem talált hozzá megfelelő személyt, mondjuk a családjában, vagy a baráti körében, akivel ezt megosztaná. Ennek sok oka lehet, ugye, hogy nem merem felvállalni, hogy mivel küzdök, pedig nagyon jó a családi háttér. De talál egy olyan független embert, akivel megosztja, mert bízik, és tud benne segíteni, és valamit felold. Úgyhogy igen, nagyon összetett így a mi munkánk, de azt gondolom, hogy az egészségügyben mindenkié. Tehát egy orvosnak is néha többet kell a beteg lelkével foglalkozni, mint a fizikai problémájával. Úgyhogy itt megint visszatérve az egyik kérdésedre, hogy ezt nem lehet hit nélkül csinálni. Tehát hinni kell abba, hogy Isten akarata, hogy ki kivel találkozzon. Mi azt a feladatot kaptuk az egészségügyben dolgozók, hogy gyógyítsunk, de ne mi szabjuk meg, hogy ez fizikai vagy lelki legyen, hanem bízzuk rá az Úrra, és majd választ kapunk, és majd kiderül. A konzulenssel, ugye? A Szent Szellemmel. Konzultáljunk. Megkonzultálni. Igen. Mert érdekes irányba ment ez a beszélgetés. Egyébként megmondjuk őszintén, bevallhatjuk, hogy szeretünk volna még másról is beszélni. Igen. És erősen úgy néz ki ez az időprés úgy alakul, hogy ez egy következő riport lesz. Mégpedig az, amit be is konferáltam az elején, hogy te részt vettél egy kaminón. Egy kaminón, a magyar kaminó, vagy hogy hívják igen, ezt? Igen, Camino Ungaro. Camino Ungaro, na, a spanyolul. Igen. És talán bevezetőnek, vagy hogy megvágjuk a témát, és egy kis kestcsinálónak majd a következő műsorhoz, hogy mekkora ez a Camino, magyarul hosszra? Igen. A magyar rész ugye Budapestről indul, Ausztriába Wolsthálig lehet kigyalogolni, egy jó nagy sétát tenni, körülbelül 280 kilométer. Ó, nem tudom, egy ugrás akkor. Igen. Még autóval is rettenetes távolság, úgyhogy hú, kedves nézők, hát ezt így gyalog nem, de most hirtelen nem nekem találták ki, nem az én csípőmnek, De ha csodát de bárki, leszel. De bárki végig tudja csinálni. Igen? Igen. Egyszerűen, amikor az ember elindul egy ilyen zarándokúton, én ezt találtam is erre egy idézett jellegű szöveget az interneten, hogy
hogy Isten mindent biztosít ahhoz, hogy ezt végig tud. Tehát ha ezt te elhatározod és elindulsz, megkapod egy csomagba azt, ami ehhez kell, és nem fogsz hiányt szenvedni semmiben, és a végén egy hatalmas lelki csomaggal térsz haza, amit aztán dolgozhatsz fel folyamatosan, de annyi csoda történik, és annyi mindent átélsz, amire nem tudsz felkészülni. Azt gondolom, hogy bárki elindul, és végcsinálja, mindenki mást kap, de mindenki rengeteg ajándékkal tér haza, rengeteg válasszal a kérdéseire, érzésekkel, gondolatokkal, és gyakorlatilag kicserélődik, ebben biztos vagyok. Ma reggel a elmélkedésem során a sivatag jött elém. A pusztaság, és talán ebben a zarándokútban is van egy olyan motiváció, hogy kiviszlek a pusztába, vagy kimész önszántadból a pusztába. És ott majd a szívedre beszélek, majd ott még jobban megismersz engem, majd ott többet tudunk beszélgetni. Mert otthon hagyod a mobilodat. Mindent otthon hagysz. Ugye azt mondják, hogy egy kis hátizsákkal, vagy egy hátizsákkal megy az ember. Igen. Talán ennek a rejtélyeibe majd a következő alkalommal bevezetsz minket, mert hát ugye nem mindenki volt El Camino-n, sőt, alig volt valaki az én ismeretségi körömből. Te vagy az első, Mia, aki végigcsinálta ezt. Ugye van az a nagy spanyol, az nem tudom hány ezer kilométer? Van, hát több szakasza van igazából, most már az El Camino egyre jobban bővül, egyre több ország becsatlakozik, a 1000 kilométer, illetve 770. Uh-huh. Úgyhogy igen, mindenki eldöntő, hogy mire vállalkozik, mennyi időt szán rá. Amit mi csináltunk a barátnőmmel, ezt kb. 11 nap alatt lehet végigjárni. Uh-huh. De én bátran ajánlom mindenkinek, mindegy, hogy hány éves, milyen betegsége van, milyen műtétje volt, vagy fáj a csípője. Húha, akkor lehet, hogy még én is megyek, a következőre elmegyek én is. Jó, rendben. Megcsináljuk együtt. Megcsináljuk együtt? Hát igen, akkor helyben a gyógytornász, bármi gubanc van. Igen, megoldjuk. Úgyhogy fantasztikus, egyszerűen nem is lehet szavakkal kifejezni, nem lehet leírni. Ez egy olyan dolog, amit át kell élni, hogy ha az ember kíváncsi, eljön mindenki életébe az a motiváció, aminek kapcsán egyszerűen elindul. Nem gondolkozik. Ugye itt, hogy ne az eszedre hallgass meg, ne írd felül, ami jön egy érzés. Ha azt érzed, hogy menned kell, menj, és majd lesz valami, majd történik, aminek történnie kell. Egyszerűen nem kell félni, nem kell izgulni, nem kell gondolkozni rajta. Menni kell és csinálni. Mert a hit az Istenben való feltétlen bizalom. Ez mindent felülír. És ez ennek mindent felül kell írnia. Igen. Mert akkor van rendben az Istenben való kapcsolatunk. Igen. Drága Mia, úgy röpül az idő, hogy majd megbeszélünk egy következő alkalmat, amikor csak a Caminóról lesz szó. Rendben. Kedves nézőink, műsoridőnk sajnos lejárt, mert röpül az idő. Várjuk Önöket a jövő héten is a képernyők elé. Köszönjük megtisztelő figyelmüket, a viszontlátásra, Isten áldjon bennünket. Köszönöm szépen a meghívást még egyszer. Én köszönöm, hogy eljöttél.